Én magamat hosszan nem akarom bemutatni, én mostanában hobbiból műsort vezetek a Jazzy Rádión, egyébként a Corvinuson tanítok, aztán előtte pénzügyminisztérium, bankrendszer, KPMG, ezer dologgal foglalkoztam, és a mai napon alapvetően két házigazdánk van, és ők ennek az egésznek a lelke és szervezői, Kemler Beáta, illetve Suhajda Attila. Mi tegeződni fogunk, tehát Beáta és Attila. Én még egy-két logisztikai dolgot elmondok, és akkor utána szeretném, hogyha ti gyorsan bemutatkoznátok. Az első az, ahogy mondtam, hogy felvesszük, a slideshow-t azt mindenki meg fogja majd kapni a későbbiekben, mindenkinek megvan az elérhetősége tekintve, hogy itt van velünk. Most abban maradtunk, hogy kérdéseket nem fogunk rá időt adni, mert így is az egy óra az valószínűleg elég szűkös lesz, de a két házigazda vállalta, hogy őket közvetlenül akár az előadás után, akár később mindenféle megadott elérhetőségeiken el lehet érni, és kérdéseket fel lehet adni, fel lehet tenni. Nagyjából egy órára tervezzük ezt a beszélgetést, plusz-minusz pár perc értelemszerűen benne lehet, és akkor én most megkérném Attilát és Beátát, illetve Beátát és Attilát, hogy egy picit mutatkozzanak be nekünk. Beáta, tiéd a szó. Jó, köszönöm szépen, én üdvözlök mindenkit, és köszönöm, hogy ilyen nagy számban megjelentek ma. Én Kemmer Beáta vagyok, és én Landshutban élek helyileg, ez München és Passau között van félúton, és a munkám során kis- és középvállalkozásokat segítek a német piacra lépésben, és a német ügyfelük kiépítésében. Az általam kidolgozott expanziós projekten végigviszem az ügyfeleimet, és így érjük el a sikereket itt a német piacon. Én több mint 20 éve a német-magyar kapcsolatokkal foglalkozom, volt, hogy alkalmazásban, volt, hogy saját vállalkozóként, volt saját vállalkozásom, ahol magyar munkavállalókat segítettem a német munkaerőpiacra. Itt főleg egy rendezvényszervező cég volt a legnagyobb ügyfelem, és évente 150 munkavállalót segítettünk Németországba. Tolmácsként megfordultam gyártási projektekben, a Mercedes gyárban Berlinben, a Boschnál 60-ban, a Procter Gamble-nél Csömörön, és legutóbb pedig kirendeltségvezető voltam egy speditőr cégnél Budapest és környékén. Itt képviseltem mind a magyar, mind a német érdekeket, mert ez egy német anyacéggel rendelkező vállalat volt, és megismertem a magyar KKV-k problémáit, legyen ez a munkaerőhiány, a nyelvtudás hiánya, az értékesítés nehézsége, a projektmenedzsment nehézségei. És én privát okok miatt költöztem Németországba, és ezt követően elgondolkodtam, hogy mivel is szeretnék foglalkozni. Abban biztos voltam, hogy az új vállalkozásom tükrözze azt, aki vagyok, egy magyar Németországban, és így állítottam fel a vállalkozásom, hogy a kis és középvállalkozásokat segítsem a német piacra. És időközben felállítottam magam köré egy német csapatot, akikkel kéz a kézben támogatjuk a magyar vállalkozókat. Az ügyfeleim között vannak fémmegmunkáló cégek, mérnöki irodák, kommunikációs ügynökség, logisztika, tehát tág a paletta. Körülbelül röviden ennyit így bemutatkozásként. Köszönöm szépen. Attila, tiéd a szó. Én is szeretettel köszöntök mindenkit. Próbálom én is rövidre fogni. Körülbelül 25 éve foglalkozom üzleti szférával, üzletfejlesztéssel. Kezdtem a Deloitte-nál, aztán utána az IBM-nél voltam nagyon sokáig. Részt vettem az IBM-nek a nagy magyarországi befektetéseiben, a Share Service Centerek létrehozásában, a helyszín kiválasztásban, az ügyfelek vagy a beszállítóknak a kiválasztásában, megtanultam a multivilágot, aztán éltem az USA-ban, ott létrehoztunk egy inkubátort a magyar startupoknak, vagy hát inkább technológiai cégeknek, mert nagyobb cégeket vittünk ki, vagy segítettünk az amerikai piacra. Ott volt módon megtanulni az amerikai üzleti kultúrát, és hát lenyugodva láttam, hogy ilyen jól is és hatékonyan is lehet dolgozni és együttműködni. Amikor visszamentem Magyarországra, akkor megalapítottam a Magyar Szolgáltatóipar és Outsourcing Szövetséget, ami a nagy shared service centereket tömörítette, illetőleg azokat a vállalatokat, akik nekik dolgoznak, bedolgoznak,
nagyon sok KKV-val működtem együtt, és ezt emellett még volt nekem is egy kormányzati időszakom, amikor az informatikai minisztériumban dolgoztam, szóval megtanultam a megrendelő és a beszállítói oldalnak is a gondolkodását, ami aztán a későbbiekben, amikor 6 évvel ezelőtt én is szintén családi okból költöztem Angliába, én Sheffieldbe élek, és bár lenne 22 fok, Csaba, ahogy mondtad, még itt nálunk nem volt. Ezt írják a Hát, neten. nem tudom, csalnak, mert nagyon hideg van most is. De itt is én is úgy gondoltam, hogy maradok a kaptafánál, és azzal próbálok foglalkozni, amihez értek, és egy tanácsadó céget alapítottam, amelyik elsősorban magyar cégeknek a brit piacra juttatását segíti, de dolgozunk britekkel is, akik meg a magyar, vagy hát tágabb értelemben a közép-kelet-európai piac iránt érdeklődnek, és oda akarnak valamit eladni, vagy onnan akár importálni valamit. Röviden és dióhéjban, ez vagyok én. Na hát köszönöm szépen. Én még annyit tennék hozzá, hogy amikor az én középső lányom Párizsba jött már egy ideje, én akkor éreztem, hogy ő már végképp párizsi lett, amikor lett francia telefonszáma. Na hát nektek mind a kettőtöknek van angol, illetve német telefonszáma, tehát ez is mutatja, hogy most már abszolút, és van még magyar telefonszámotok, tehát abszolút két laki életet éltek ilyen szempontból, két helyen vagytok ott van. És akkor azt javaslom, hogy vágjunk bele a programba. Attila, ha jól értem, te tudod megosztani azt a slideshow-n, amin végig Igen. fogunk menni, de alapvetően maga a beszélgetés a legfontosabb. Ugye praktikusan a bemutatkozás az megtörtént, és szerintem mehetünk is akkor a második szlájdra egyből, és akkor foglaljátok össze, hogy akkor mi lesz a mai téma. Bea? Jó, akkor igen, röviden bemutatkoztunk. Arról beszéltünk, hogy német és az angol piac, amit csak pár szóban foglalnánk össze, mivel információt a két piacról általánosságban nagyon sokat lehet kapni, és vannak szervezetek, legyen ez a külgazdasági iroda, vagy a Budapesti Kereskedelmi Kamara, ahol információkat lehet gyűjteni. Mi inkább a gyakorlati részére szeretnénk koncentrálni, és lépünk tovább a Market Entry projekt lépéseire, megbeszéljük, hogy mik a tipikus csapdák, és próbálunk sok gyakorlati példát hozni, amiből sokat lehet tanulni, és átbeszéljük, hogy mit adunk mi, mivel tudunk mi hozzájárulni a piacra a lépéshez, mi a célországban lévő élő tanácsadók. Igen, a német és az angol piacról csak annyi, hogy készítettünk egy összefoglaló táblázatos statisztikai adatokkal, amit majd a résztvevőkkel megosztunk. Annyit röviden és előjáróban, hogy mind a kettő a brit és a magyar, vagy a német piac is egy rendkívül fejlett és egy nagyon sok üzleti lehetőséget kínáló hatalmas piac, nem egyformák, tehát vannak specifikumok, például a vállalkozások száma az majdnem a háromszoros a Nagy-Britanniában, mint a németnek, ellenben a német export az majdnem háromszoros a britnek. Igen, Németországról is elmondható, hogy a világ harmadik gazdasága, hogyha mondjuk csak Baden-Württemberget emelem ki, akkor az egyfőre első GDP annyi, mint Magyarországon. Tehát mindenképpen azt érdemes szem előtt tartani, hogy ezek nagy piacok, tehát itt méret van, és mennyiségek vannak, és ezt mindenképpen érdemes szem előtt tartani. És még egy Ugye ebből az is következik, hogy mindenki ott is akar lenni, tehát hogy óriási a verseny, nem? Így van, tehát hogy nem csak mi magyarok próbálunk belépni a piacra, hanem ugye egy német cég számára teljesen mindegy, hogy egy szlovák, egy magyar, egy lengyel céggel dolgozik együtt, és akkor most csak Európát említettem. És még egy érdekesség, és nem megyek bele a részletekbe tovább, hogy egyedül Manchester technológiai szektora, IT szektora nagyobb, mint a magyaré, tehát összemérhető méretű a teljes magyar IT szektorral a Manchesteri régiónak a IT szektora. Oké, akkor kezdjünk is bele. Az első szlájdunk. Igen. Ugye, amit én az elején szeretnék kérdezni tőletek, és ezt szerintem fontos tisztázni,
Ugye itt nyilván lehetnek olyanok, akit valamilyen export érdekel, akár terméket, akár szolgáltatást. Szóba jöhet az, hogy valaki importálni akar esetleg Németországból vagy Nagy-Britanniából, illetve hogy valaki később valami konkrét üzleti jelenlétet szeretne ezekben az országokban létrehozni, tehát hogy ott valamilyen céget alapítani, valamilyen helyi jelenlétet létrehozni, hogy akkor ti ezekre melyikre fókuszáltok, vagy mi ebből, ami leginkább nektek kézre esik. Egy picit erről, hogyha beszélnétek pár szót. Jó, akkor én át is veszem a szót. Igen, tehát a német piacra lépés során teljesen iparáktól függ, hogy kell-e céget alapítani Németországba, vagy a folyamat során mikor kell céget alapítani Németországba. Vannak olyan cégek, akiknek az exportot támogatjuk, és ők partnereket keresnek, ahol beszállítók szeretnének lenni, vagy például mérnöki irodák, akikkel együtt szeretnének dolgozni. De nyilván vannak olyan esetek, ahol érdemes céget alapítani Németországban, és akkor ebben is tudunk segíteni. Én személy szerint nem zárom ki, hogy visszafelé ne segítsek, tehát hogyha német cégekkel állok kapcsolatba, és ők Magyarországra szeretnének, de én nem erre specializálódtam főként. Attila? Itt igen, szektortól függ. Alapvetően a technológiai szektorban nem jellemző az, hogy azonnal és feltétlenül céget akarnának alapítani a Nagy-Britanniába, lévén, hogy elérik az ügyfeleiket a dróton keresztül. Azonban vannak olyan helyzetek, különösen akkor, hogyha valaki brit kormányzati támogatást akar szerezni, ahol mindenképpen céget kell alapítani, és ahhoz ez nem kikerülhető. Ahol gyártási van, ahol valamilyen lerakatot kell csinálni, logisztikai bázist, ott értelemszerűen szükséges a cégalapítás. És igen, nálunk is volt már olyan igény, hogy másik irányba, tehát magyarországi irányba is segítettünk brit cégeknek. Ugye ez a szlájd alapvetően a felkészültségről szól, hogy ti mi az, amit a legfontosabbnak tartotok, mi az, ami nélkül neki se kezdjünk, illetve mennyiben tér el a két piac adott esetben. És mi az, ami itthon nem működik, odakint működik, vagy fordítva. Attila, vagy Bea. Jó, én csak az első, amit itt nagyban meg is jelöltem, tehát az első, amivel kezdenék, hogy a nehéz helyzetben lévő vállalatokat egyből figyelmeztetném arra, hogy ne tekintsenek a külpiacra lépésre, mint mentőakcióra. Mert tehát hogy tapasztaltam már többször, hogy vannak cégek, akiknek az elmúlt időszakban visszaesett a forgalmuk, vagy éppen elvesztettek egy nagy ügyfelet, és ha erre a részlegre nem találunk pár hónapon belül egy-két jó, megbízható német partnert, akkor el kell bocsájtani X munkavállalót. Tehát ez nem jó taktika. Magyarországon sem könnyű 2-3 ügyfelet találni, és amikor kilépünk a külpiacokra, akkor ismeretlenek vagyunk. Tehát fel kell állítani a piacra lépést, fel kell állítani az értékesítést, és nem tekinthetünk a külpiacra, mint egy gyors ügyfélszerzési lehetőségre. Ezt szeretem volna így előre bocsátani a kérdésedre. Attila? Igen, hasonló tapasztalat. Azok a cégek, akik korábban a magyar piacon nagyon jól el voltak, egy idézőjelben voltak EU-s források, amiből ő maga is részesült esetleg, vagy piacot teremtettek nekik az EU-s források is, amikor ezek elapadni látszanak, és az éves értékesítési számai csökkennek, akkor szokott az az ötlet megjelenni, na akkor menjünk a külpiacra. Igen, de se személyi kapacitása nincsen el, se pedig forrása, hogy ezt a külpiacra lépést megtegye, és azt gondolja, hogy ez 1-2-re meg fog történni, és megoldja az éves problémáját. És nagyon nehéz azt elmagyarázni, hogy ez nem tud egy instant probléma megoldás lenni, ez inkább egy hosszú távfutás, mint egy sprint. Több hónapot, minimum fél évet kell belefetszölni egy piacba ahhoz,
hogy ő föl tudja építeni azt a szakmai kredibilitást és hitelességet maga iránt, hogy egyáltalán szóba álljanak vele. Tehát azok számára, akiknek a piaca beszűkült, nincsenek forrásai, tehát a kiadásait csökkenteni kell, azok számára nem tud megoldás lenni, vagy legalábbis azonnali megoldás, mert ebbe egy új piacba be kell fektetni. Ugye később is ez talán szóba fog kerülni majd, ugye a mesterséges intelligencia mindent körülvesz, vagy legalábbis mindenki erről beszél, hogy nagyjából 2023 eleje óta. Hát ugye van DeepL, van ChatGPT, van ezerféle fotóprogram. Én a múltkor egy japán taxisofőrrel beszélgettem nemrégen, hogy neki volt egy ilyen kütyű, amivel szép magyar, hát hogy mondjam, nyelvtanilag nem teljesen precíz módon, de egész jól elbeszélgettünk a japán taxisofőrrel, hogy az ő kütyüje az magyarul beszélt, én mondtam angol, és akkor ugye el voltunk, de hogy azért a nyelvtudás az még mindig feltétel. Ti erről mit gondoltok? Hát a német piacon mindenféleképpen a németek szeretnek németül beszélni, és ez sokszor érezhető. Tehát én mindig mondom, hogy a marketing anyagainknak is német nyelvűnek kell lenni, a honlap legyen német nyelvű, tehát ne küldjük ki az általános angol nyelvű anyagokat, amikor a német ügyfeleket megkeressük. Tehát vegyük a fáradtságot, hogy lefordítatjuk, hogy ezek professzionális anyagok legyenek. És igen, a professzionalitáshoz hozzátartozik a professzionális nyelvtudás, tehát amikor a németek szeretik azt, hogyha valaki szépen beszél németül, és ha már ez akadozik, akkor ez már a professzionalitás kontójára kerül. Tehát én az értékesítésben is éppen ezért van egy német értékesítési csapatom, akikkel együtt dolgozok, és mi átvesszük a magyar cégektől a termékeik, szolgáltatások értékesítését. És ezáltal azt érzik a magyar cégekről a német partnerek, hogy ők már itt vannak a német piacon, rendelkeznek egy német értékesítési csapattal, német kollégákkal. Ez nagyon-nagyon sokat számít. Tehát a nyelvtudás az nagyon sokat számít. Köszönöm. Attila, gondolom az angol piacon az angol az alapnak számít, de hogy ott aztán anélkül tényleg nem lehet létezni. Tehát, hogy vagy jól értem, még nem is hajlandók nagyon más nyelvekkel kell megszólalni, vagy kommunikálni. Nem nagyon tudnak más nyelven, ez tény, viszont én azt tapasztalom, hogy ez nem szokott probléma lenni. Tehát azért általában a magyar üzletemberek, legalábbis akik ide kijönnek egy rendezvényre, vagy akikkel én találkozom, azoknál a nyelvtudás alapvetően megvan. Nagyobb probléma az az, hogy a cégről nincsenek információk idegen nyelven, tehát hogyha mondjuk rámegyünk egy cégnek a honlapjára, amelyik itt akar eladni valamit, csak magyar nyelvű információkat találunk. Mivel ez egy nagyon multikulti közeg, itt annyira nem zavarja egyébként a tökéletes nyelvtudása itteni partnereket, az viszont igen, hogyha egy dokumentációt, akár egy brosúrát, vagy egy levelet küldünk nekik, pláne hogyha már ez hivatalos ajánlat formájában, vagy már a konkrét tárgyalási szinten van, ott viszont rendbe kell lenni mindennek, és mi ezért nyújtunk egy proofreading szolgáltatást, illetőleg az angol szövegek megírásában mi segítünk, hogy az angol ne csak angol szavakból álljon, hanem valóban angolul is hangozzék és angol legyen. Így van, Köszönöm. bocsánat, a nyelvi lokalizáció pont ez, amit Attila is mondott, hogy angolul legyen, és az angolosan hangozzék, tehát mindig azt szoktam mondani, hogyha egy német cég elolvassa a bemutatkozó anyagainkat, ne érezze azt, hogy itt egy külföldi céggel van dolga, és ez nagyon fontos. Igen. Világos, köszönöm. Szerintem beszéljünk akkor a stratégiáról egy kicsit, néhány alaplépésről a következő szlájdok kapcsán. Jó, itt ezt a szlájdot kilőttük, akkor be, hogy nem akartál még a... Igen. Én még csak azt szeretném kiegészíteni, hogy ugye beszéltünk a felkészültségről, de hogy ugye honnan tudja egy magyar vállalkozó, hogy felkészült-e ő a külpiacokra, és ebben szeretnénk segíteni Attilával. Összeállítottam egy 10 kérdésből álló kérdősort, amit nagyon szívesen kiküldünk a résztvevőknek, és érdemes ezeken a kérdéseken végigmenni, olyan kérdések
állnak rajta, mint hogy rendelkezik-e stabil pénzügyi háttérrel, kinőtte magát a magyar piacon, vagy van-e kellő szabad kapacitása. És ha ezt a 10 kérdést igennel válaszoltuk meg, akkor kiléphetünk a külpiacra, ha nem, akkor azt javaslom, hogy van még teendő az előkészületekkel. És ezt szívesen kiküldjük a rendezvényt követően a résztvevőknek. Hát ezt meg fogja kapni mindenki egyébként a rendezvényt követően, és utána vissza lehet küldeni kitöltve. Így van. Köszönjük, és akkor nézzük a stratégiát. Igen. Én már többször az életemben belefutottam abba, hogy valamilyen ismerősöm mondta, hogy akkor most csinál egy vállalkozást, és akkor jól mondom, oké, de mit fogtok gyártani? Csináljunk egy vállalkozást, és amikor ezt így 5-ször elhangzott, és igazából nem tudta elmondani, hogy ő mit akar eladni, és kinek akar eladni, és ráadásul hogyan fogja eladni, akkor mondtam, hogy hát jó, akkor jó szerencsét hozzá. Egy picit hasonlót érzek itt is. Attila, tiéd a szó. Igen, ez egy nagyon egyszerű kis Móriczka ábra, tulajdonképpen a stratégia fontosságát és lényegét próbálja kihangsúlyozni, hogyha nekünk van egy vállalkozásunk, külföldön akarunk eladni, ha tisztában vagyunk, ha meg tudjuk válaszolni ezt a 3 kérdést, amire föl van téve, akkor nincs szükségünk senkire, akkor tudjuk ezt csinálni magunk, de jellemzően már annál a kérdésnél, hogy mit akarsz eladni, ott is már megakadás van, hogy melyik az a termék, amelyik egy nis piaci rést tud megcélozni, és ebben is már kell segítség, mert kívülről ez nem szokott látszani, és nem lehet a Google keresésekből olyan pontosan belülni, hogy mi az, amire igény van, vagy a közeljövőben igény lesz. A célközönséget azt sem feltétlenül lehet pontosan belőni, de a kulcskérdés az az, hogy hogyan, milyen csatornákon keresztül, milyen partnereken keresztül, szükség van-e lokalizációra, mik azok a lépések, amivel mi azt az adott terméket vagy szolgáltatást, amit itt megjeleníteni kívánunk, piacosítani tudjuk. És azt gondolom, hogy ez a legfontosabb szerepünk nekünk tanácsadóknak, hogy ebben, hogy fogod eladni, ebben segítünk. És amikor már erről kezdünk beszélni, akkor elkezdtünk beszélni a stratégiáról, aminek pedig így készítettünk egy 5 fázisból álló ábrát, elküldjük a szlájdokat, tehát nem kell így fotózni, mert meg lesz mindenkinek. Hogy ha itt erre nem akarnék túl sok időt szánni, mert nagyjából triviális, amiről eddig beszéltünk, az az exportképesség vizsgálata. Ez egy rendkívül fontos kérdés, mert itt gyakran elvéreznek azok a vállalkozások, akikben megvan a szándék, vagy olyan gazdasági kényszer nyomására akarnak piacra lépni, aminél nem mérik azt fel, hogy maga a termék vagy szolgáltatás, amivel rendelkeznek, ténylegesen eladható-e. És itt lehet belefutni sok 10 milliókat érő hibákba és téves döntésekbe, amik akár a céget is bedönthetik. Mi lehet egyébként egy magyar cégnek a versenyelőnye 2 olyan piacon, ahol mindenki ott akar lenni? Tehát ti hogy láttuk, hogy mi az, ami igazán segíthet abban, hogy ott valaki mégis sikeres legyen, mert ugye ez nem egy könnyű pálya, hosszú távfutása, ahogy mondtad, de hogy mi lehet a versenyelőnyünk mégis, miért érdemes próbálkozni, mert már elég sok mindent mondtunk, hogy hányféle hibát lehet elkövetni, meg milyen nehéz, de azért a nap végén mégiscsak arról beszélünk, hogy hát ti abban tudtok segíteni, hogy valaki ott sikeresen tudjon megjelenni. Most egy picit szerintem próbáljunk erre a részére koncentrálni. Igen, tehát mindenképpen a piaci pozícionálás és az alábbi kérdések, amiket Attila mutatott, azok nagyon fontosak. Tehát én nagyon szívesen hoznék minden kérdésre egy-egy példát, és akkor talán közérthetőbb az is, miben tudunk, hogyha Attila visszalépsz egyet a szlájdba, igen, hogy amiben tudunk ugye segíteni, és a pozicionálás
és a célcsoport meghatározása és a stratégia. Tehát, hogy nem is olyan egyszerű ez a kérdés, hogy mit akarunk eladni Németországba. Volt egy fémmegmunkálással foglalkozó ügyfelem, akik Magyarországon az autóiparnak szállítottak. De ugye most az autóipar elég problémás, és ezért úgy gondolta a cég, hogyha már kilépünk a külpiacokra, akkor ők elmozdulnának más iparágak felé. És így a repülőgépgyártást és az orvostechnológiai eszközök gyártóit jelölték meg, ami mind a kettő nagyon erős és jól fizető ágazat itt Németországban, de a probléma abban rejlik, hogy Magyarországon sem volt ehhez kellő referenciájuk, és mindkét terület tanúsítványokhoz kötött. Mivel Magyarországon sem ez volt a fő profilja a cégnek, ezért nem rendelkeztek ezekkel a tanúsítványokkal. Tehát itt már meghatározzuk a sikert, vagy limitáljuk a sikerünket a külpiacokon, tehát ez a kérdés nagyon fontos, hogy mit akarunk eladni. A következő kérdés, hogy kinek, ott egy másik példát hoznék, ők pedig egy gépsor telepítő cég, akikkel összeültünk, hogy meghatározzuk a pozícionálást és a célcsoportot a német piacon. Úgy döntöttünk közösen, hogy az élelmiszergépgyártókat szólítanák meg itt Németországban. Hogy miért? Mert ez a terület speciális tudást igényel az ő ágazatukban. Ismerni kell a higiéniai körülményeket, az előírásokat, a nemes acél felületek sok problémát okoznak a gépsorszerelés során, továbbá az élelmiszeripar komplex tudást igényel, hiszen komplex gépsorok vannak. És ez az eredmény pedig, hogy a cég itt a német piacon sikeresen kiemelkedik a versenytársai közül. Egy hónap értékesítés során éppen most hétfőn kezdték meg az első projektjüket a német piacon. És a következő, hogy hogyan fogod eladni, ott pedig egy animációkkal foglalkozó céget hoztam példának, őket meg is nevezhetem, ők a Walter Animation Kft. Nagyon egyedi stílusuk van, nagyon jó animációkat készítenek, jó minőségben és jó áron a német piachoz képest. De mégsem indult be az értékesítés. Mikor aztán rájöttünk, hogy hol is a probléma. A probléma abban rejlik, hogy a német cég, de lehetne ez magyar cég is, vásárol egy ilyen animációt, és nagyon örül neki, mert nagyon szép és mutatós, és feltölti a honlapjára, próbálja megmutatni mindenkinek, azonban jönnek a hétköznapok, és senki nem lép a honlapra, senki nem kattint az animációra, és nem jönnek a vásárló, vagy az ügyfelek, akiket ők várnak. És éppen ezért úgy döntöttünk, hogy webináriumok formájában értékesítjük az animációkat itt a német piacon. Nem csak az értékesítésre koncentrálunk, hanem információkat nyújtunk a német cégeknek, hogy hogyan tudják alkalmazni ezeket az animációkat az ügyfélszerzés során. És ezt a webináriumot a német kollégáim tartják német nyelven és a német cégeknek. És akkor talán így ezzel megválaszoltam, körbejártam a kérdést, Csaba, hogy miben is tudunk mi segíteni. Köszönöm. Attila, tudsz te is egy-két jó példát hirtelen mondani? Igen, én megpróbálok a kérdésedre is válaszolni, hogy mi a magyar cégek versenyelőnye. Hát így általánosságban nem lehet erre választ adni, hogy mi. Mert olyan, hogy magyar brand nincsen, nem létezik. A magyar cégeket azért, mert magyarok nem lehet eladni. Azonban a technológiai szektorban nagyon sok olyan cég van, akiknek a menedzsmentje az nemzetközi nagyvállalatoknál edukálódott. Ez azt hiszem, hogy egy elég nagy előny, mert értik az ügyfeleknek a igényeit, velük könnyebb dolgozni. A családi vállalkozásokkal egy kicsit bonyolultabb, de ez szerintem egy külön előadásnak a témája lehetne. És ugyanez igaz egyébként az iparban is. Most már azért elég sok beszállító van, autóipari beszállító Magyarországon alkatrészeket szállítanak be, akik szintén tudják azt, hogy néz ki egy supply chainbe való regisztráció, milyen minőségi normáknak kell megfelelni.
A példákat illetően itt a brit piacon én talán a rugalmasságot tudom kiemelni a magam szintjén, vagy az ügyfeleim körében. Tudtunk úgy egy egészen jól beindult üzletet csinálni, hogy egy ad hoc igényre egy londoni technológiai kiállításon vettem részt, és ott megismerkedtem egy céggel, amelyik kiállított, csak elkezdtünk beszélgetni, amelyik elmondta, hogy most olyan fejlesztőket keres, akik valamilyen videóeditáló platformra fejlesztenek. Na hát most egy ilyen tudást nem találtak, és én meg a magyarországi kapcsolatrendszeremen keresztül ezt a kérdést megfuttatva össze tudtam őket hozni egy olyan társaságnál, ahol 2 ilyen fejlesztő is volt, és azóta úgy tudom, hogy ezen a projekten túl már mást is, más munkákba is bedolgoztak. Itt egyszerűen a versenyelőny az volt, hogy föl tudták azt a 2 ember szabadítani, vagy nem tudom pontosan, hogy történt a cégen belül, de erre az igényre azonnal prompt tudtak reagálni, gyorsabban, mint a távol-keleti konkurencia. Köszönöm. Akkor ugorjunk a következő szlájdra, mert ugye ez a legbonyolultabb, és itt nyilván nem tudjuk az összes fontos témát átbeszélni, de hogy itt a sorrendnek például mennyire van jelentősége a ti tapasztalataitok szerint? Tehát, hogy át lehet-e ugrani ezek közül mondjuk a piacfelmérést, vagy a stratégia kialakítást, vagy azért ezt a folyamatot, ezt az utat, ezt mindenképpen végig kell járni ahhoz, hogy a végén eljussunk aztán már a konkrét üzletekhez, a konkrét értékesítéshez. Aki mond, Attila, kezdheted. Ha megengeded, akkor én válaszolnék. Ez attól függ, hogy egy cég mennyire felkészült. Alapvetően a válaszom, ha egy szóba kéne válaszolnom, nem lehet. De vannak olyan vállalkozások, ahol már nem kell olyan sokat foglalkozni azon, hogy legyen egy szisztematikus, jól felépített marketing stratégiája, legyen az online térben egy érzékelhető és látható jelenléte, tehát ne csak egy passzív jelenlét, hanem tudatosan kommunikáljon, jól tudja használni a social media platformokat. Tehát azoknál, itt az export képesség vizsgálatánál ezeket a kérdéseket nem kell olyan nehezen, vagy olyan szigorúan vennünk, és ugyanígy az ügyfélkör kialakításán is jobban lehet rájuk támaszkodni. De túlugrani, átugrani egy piacfelmérést, annak a vizsgálatát, hogy melyik a leghatékonyabb értékesítési stratégia, azt nem nagyon lehet. Világos. Ugye korábban már szóba került, és azt gondolom, hogy ezt még egyszer szóba hozom, hogy Anglia a szabadversenyes kapitalizmus hazája, Németország is egy jól működő piacgazdaság, de ebből nem következik az, hogy az állam, a különböző szabályozók, különböző szabályozási feltételek, hogy ki mikor mit csinálhat. Azért az állam, az önkormányzat nem állott minden sarkon, szinte majdnem minden iparágban. Hogy látjátok ezt a fajta hozzáállást, mert hogy ha az ember mondjuk már befetszott elég sok energiát, meg pénzt egy üzlet kialakításába, és akkor jön rá, hogy mindenféle engedélyekre van szükség, akkor ez bizony keserű csalódást, meg hogy mondjam, veszteségeket okozhat. Hogy látjátok ezt a kérdést, illetve hát mi az, amit ebben ti tudtok segíteni? Igen, tehát itt ugye ismét a válasz az, amit Attila is mondott, hogy ezért nagyon fontos ez az előkészítési fázis, legyen ez a piacfelmérés, vagy az értékesítési stratégia, ügyfélkör kialakítása. Mert igen, tehát a szabályozás, a jogi környezet ismerete, ez nagyon-nagyon fontos, és ez a piacfelmérés része, hogy körbejárjuk a témát, hogy milyen szabályokat kell betartani, milyen előírások vannak, mi a jogi környezet, mi a különbség Németország és Magyarország között, és én ezt látom, hogy a vállalkozóknak ebben van a legnagyobb támogatásra szükségük, hogy tudjanak gondolkodni egy picit a német piac szemszögéből, ismerjék meg a piacot, hiszen a célpiac ismerete az értékesítés alapja, és ismerni kell a szabályozásokat, az előírásokat, csak akkor tudunk sikeresek lenni.
És jól gondolom azt azért, hogy a bürokraták ott állnak ott is minden sarkon, és mindenféle akadályokat állítanak? Ö, hát nem annyira, mint Magyarországon. Nem? Hú, most Igen. meg vagyok lepődve. Ö, Ha jól emlékszem, több mint 60 adó nem van Magyarországon. Itt, Igen, jól tudod. itt szerintem 10-nél nincs több, amit fizetünk. És valóban ráférne egy sor alátétre, de ezt most hagyjuk. A szabályozás egyébként rendkívül fontos, most a Nagy-Britanniában azért is, mert a EU-ból kiválva megpróbálnak amennyire csak lehet ezekből az EU-s szabályozókból kilépni. Ez általában úgy szokott működni, hogy egy az egyben átveszik ugyanazt, és akkor most lesz belőle egy brit törvény, hál' Istennek. De azért egy picit biztos eltér, nem? Azért egy Ö, picit biztos Hát, eltér. hát például a CE jelölés a termékeken UKCE lesz, vagy UKC valami ilyesmi. Tehát körülbelül ennyiben, de egyébként az előírás az nagyjából ugyanaz. Most például a szabályozás jelentőségére csak egy példát, van egy ügyfelem, egy biotechnológiai cég, akinek van egy laborja Magyarországon, és a szolgáltatásait akarja itt Nagy-Britanniába értékesíteni. Itt helyből fölmerül a kérdés, ugye, hogy különböző ilyen emberi mintákat hogyan lehet Angliából Magyarországra szállítani, hogyan kell ezt csomagolni, az a doboz vagy csomagolás, amit ők használnak, az megfelel ennek az előírásnak, a laboratórium rendelkezik a megfelelő akkreditációkkal. Tehát egy elég komoly több itteni hatóságot is bevonó vizsgálatra volt szükség, végül is minden lépést sikerült összeszedni, ahhoz, hogy meg tudjuk válaszolni ezt az egyszerű kérdést. Igen, ebben ezt én is megerősíthetem, tehát, hogy nem elég egy piac felmérés, és nem lehet ezeket a szabályozási kérdéseket egyedül megválaszolni, de mi ezért csapatban dolgozunk, és vannak további tanácsadók, akikkel együtt dolgozunk. Tehát legyen ez adózási kérdés, akkor adótanácsadóval, van beszerzési tanácsadó, aki a német beszerzéssel foglalkozik, van business mentorunk, tehát éppen ezért tanácsadói körrel dolgozunk, hogy minél pontosabb információkat tudjunk adni, de ezért fontos a szakértő szerepe, igen. Na, és akkor szerintem nézzük a következő szlájdot egy kicsit, hogy miért is van szükség mindenre. Egy kicsit, hogy mi mindent tudunk elkerülni, hogyha jól készülünk fel, meg jól felkészült tanácsadókkal dolgozunk. Igen, mert sokszor ugye azt tapasztalom, és amikor beszélek a vállalkozókkal, hogy ők már próbálkoztak a német piacon, elküldtek 100-150 e-mailt, és nem érkezett válasz, és ez nagyon dühítő, hogy végighívtak céglistákat, és nem érkezett ajánlatkérés. És hogy miért van szükség mindenre? Éppen azért, hogy jól beállítsuk a célkeresztet, hogy kit is szeretnénk megtalálni, hogy hatékonyabb legyen az értékesítés, és versenyképesebbek legyünk, éppen azért, hogy egy nagy piacokról beszélünk, ahogy ezt Attila is mondta, és ne csak alkalmi üzletekhez jussunk, tehát nem elégszünk meg egy-egy megbízással, hanem nagyon fontosak az after sales folyamatok, hogy kialakuljon egy partneri kapcsolat a német piacon, fel tudjuk mérni a kockázatokat, így a kiadásokat, a felesleges kiadásokat megsoporoljuk, és a helyes döntéseket a különböző elágazókban meg tudjuk hozni. Tehát összességében fontos, hogy egy megbízható, stabil üzleti partnerrel váljunk, és így fogjuk így a cégünket új növekedési pályára tudjuk majd állítani, hiszen ez a cél, a siker a német piacon. Itt ö, folytatom akkor Jó, a folytatjuk. gondolatodat, így szoktuk. Ha mindig egymás szobában, mert nagyjából hasonlóan látjuk a problémákat. Én nem győzöm hangsúlyozni, hogy ami nagyon fontos, hogy egy olyan piaci jelenlétet építsünk fel, ami nem csak arra jogosít fel bennünket, hogy alkalmanként megcsípünk esetleg egy morzsát a nagyok asztaláról, hanem ténylegesen egy olyan piaci szereplők legyünk, akikkel számolnak.
és akik ott vannak a piacon, és hogyha valakinek mondjuk egy fémmegmunkáló cég kell be a példáján élve, vagy pedig egy olyan DevOps-os fejlesztő csapat, amelyik egyébként meg Magyarországon dolgozik, tevékenykedik, tehát inkább úgy fogalmazok, mert az több mindegy, hogy hol van, hogy egy gyors reagálású, nagyon kreatív, hatékony fejlesztő csapat, akkor gondoljon arra a társaságra, aki ott van a piacon, és ajánlja a szolgáltatásait. Tehát ezért nagyon, nagyon fontos a szakmai autoritás felépítése, ezért kell investálni abba, hogy ott legyünk szakmai rendezvényeken, mutassuk meg magunkat, nem feltétlen fizikailag, az talán a leghatékonyabb, de legalább lássák rólunk, hogy mi valóban értünk ahhoz a dologhoz, amiről beszélünk, meg amire ajánlkozunk. Az eddig... Bocsánat. Bocs, mondjad. Annyi még, hogy az elején, az első üzlet után tényleg könnyebb, de az elején, tehát az első üzlet megkötéséig nagyon sok hibát el lehet követni. Erről majd fogunk beszélni, most nem akarom az időt ezzel rabolni, de nagyon-nagyon sok hibát. Kommunikációban olyan hibák történnek, hogy hajmeresztő, és hogyha nincs ott a tanácsadó, aki azt mondja, hogy ezt ne így csináld, vagy ne így készülj el erre a bemutatkozó meetingre, akkor az első után már nem lesz belőle semmi. Így van. Nekem az eddigi beszélgetésből még egy dolog jött át elég egyértelmű, hogy például az improvizáció a jazzben az egy fantasztikus dolog, de hogyha mondjuk egy külpiacra akarunk belépni és ott eredményt elérni, akkor nem biztos, hogy ez a legjobb módja annak. Másik oldalról viszont rugalmasságra is szükség van, mert nyilván, ahogy változik a helyzet, ezt tudnunk kell alkalmazkodni, de azért ne az improvizációt. Jól érzem a beszélgetésünkből? Abszolút. Igen, és azért is ugye itt Attilával befejezzük egymás gondolatát, mert azért is jött létre ez a beszélgetés, mert hogy amikor itt már privát beszélgettünk, akkor már felfigyeltünk arra, hogy nagyon egy tapasztalatunk van, és egy húron pendülünk ez ügyben, és megint csak ki tudom egészíteni Attillát, hogy nagyon fontos, hogy mindig ott legyünk a német piacon, és legyen egy folyamatos jelenlétünk, és folyamatos legyen az értékesítés. Mindig mondom, hogy a német az egy bizalmi piac, tehát csepegtetni kell a bizalmat, adagolni az információkat, építgetni a kapcsolatokat, és aztán ez szépen beérik, és megszületnek az üzleti kapcsolatok. De ehhez türelem kell. Jó, hát ugye elindultunk, sok mindent megpróbáltunk jól csinálni, de azért mindenféle csapdák várnak minket. Picit nézzük meg, hogy milyen csapdákba léphetünk bele, még akár a legjobb szándék, meg a legjobb felkészültség mellett is. Igen. Kezded be? Kezdhetem, igen. A tudatos marketing hiányát hoztuk itt első példának, mert hogy sokszor azt tapasztaljuk, hogy hiányzik a nagyon jól felállított marketing, és szükség van egy német honlapra mindenféleképpen, német bemutatkozó anyagra. Mindig azt mondom, hogy ez legyen egy 3-5 oldalas flyer, ne legyen túl hosszú, ne a 20 oldalas PPT-vel próbálkozzunk. Éppen azért, mert nagyon-nagyon tömörnek és jól összeállított anyagoknak kell lenni, hiszen a beszerzőnek nincs sok ideje, és hogy megnézze tehát, és felkeltse az érdeklődését. Szükség van egy jó céges videóra esetleg, LinkedIn profilra, és én mindig ajánlom a sajtó megjelenéseket is, mert azzal figyelmet tudunk nyerni. Én ebben is tudok segíteni, van kapcsolatom német újságírókkal, akik segítenek bejutni az egyes médiákba. Tehát a jól marketing az nagyon fontos. Abszolút. A marketing, ez még egy gondolat, és már is mondom a sales-t, hogy nekem az a tapasztalatom, hogy a legtöbb hazai vállalkozás az nem költ marketingre. Tehát ő el van a saját kapcsolatrendszerével, jönnek az üzletek, és amikor oda kerül, hogy külföldre kerül, ahol nincsenek meg a kapcsolatai, a kapcsolatrendszere, akkor ugye jön az a fázis, hogy megpróbálják őt leinformálni az interneten lévő információkról,
és az a legrosszabb, amikor egy adott cégről, meg egy adott cég tevékenységéről, szakmai teljesítményéről csak a saját honlapjáról lehet informálódni, azt is lehetőleg magyarul. A cég nem mutatja be a projektjeit, bemutatja esetleg azt, hogy milyen szolgáltatásai vannak, de azt, hogy miket csinált, a case study-jai, azok abszolút hiányozni szoktak, ugyanezek angolul, és az, hogy róluk beszéljenek. Ugye mikor beszélnek róluk, hogy elmennek egy szakmai rendezvényre, tartanak egy jó előadást, írnak egy szakmai cikket, azt megosztják mások, esetleg véleményezik. Tehát, hogy ezek nagyon-nagyon hiányoznak, és rendkívül fontosak. A kérdésedre a sales tevékenységgel kapcsolatban. Én azokat a megkereséseket szoktam udvariasan visszautasítani, akik azt mondják, hogy nesze, itt van a cuccom, add el, és akkor kapsz érte x% jutalékot. Ez nem egy egyszemélyes show, vagy az értékesítőnek a munkája, ez egy közös munka, egy piac meghódítása azzal a vállalkozással, aki meg akar jelenni a piacon. Itt meg kell jelenni fizikailag, bele kell investálni az időt, a személyes jelenlétbe, a kommunikációba, tehát jutalékos alapon azt szoktam mondani, hogy akkor inkább Coca-Colát árulok, mert azt ismerik. Tehát annak a márkája meg föl van építve, azon már nem kell dolgozni. És egy márkát föl kell építeni, akárhogy is van. Igen, nekem is az a tapasztalatom, hogy ugye azért is állott, hogy ajánlások útján, mert hogy sokszor nincs a vállalkozóknak egy letisztult értékesítési stratégiája, mert nincs szükség a magyar piacon egy jól felépített értékesítésre. Legtöbbször ajánlásokkal dolgoznak, és nincs értékesítési csapat. Na hát itt a külpiacokon pedig erre szükség van. Ezért a vállalkozók számára idegen a külpiaci értékesítés felépítése, nem tudják, hogy hogyan kell felépíteni az értékesítést, és hogy mit várhatnak el az értékesítéstől, mi lesz az eredmény, és mennyi időre van szükség, hogy megjöjjenek az első eredmények. Ez gondolom részben méret probléma is, tehát most annak idején én már a tervgazdaság idején is jutottam a pénzügyminisztériumba, és a szovjetek azt mondták állítólag, hogy mit beszélünk, mi a zöld ház, ugye akkor az volt a tervhivatal, tetejéről látni az egész országot, hát nekünk könnyű. Igen, hát nem volt az se könnyű, de hogy nagyon más egy magyar piac, mert mondjuk a pénzügyi szektorban hát nagyjából az 5.-7. kerületben, meg a 13-ban szinte mindenki ott van, aki számít, nagyjából mindenki mindenkit ismer, vagy egy iskolába járt, vagy együtt dolgoztak valamikor, ezek óriási piacok, nem egy központúak, tehát van egy München, van egy Hamburg, van egy Berlin, van egy Frankfurt, van egy London, van egy Glasgow, Manchester. Jó, Londonnak nyilván van egyfajta meghatározó szerep a pénzügyi szektorban, de aztán mindenhol máshol, mint ahogy a fociban is egyébként, nem feltétlenül a főváros, vagy most már idén még csak nem is a müncheniek nyerték a Bundesligát se. Tehát, hogy ez egy sokkal nagyobb országok ahhoz, hogy ezt így egy-két kapcsolaton keresztül be lehetne keríteni. Jól gondolom? Igen, ez így van, és akkor már ott vagyunk a következő témánál, a személyes kapcsolatoknál, mert hogy itt a személyes kapcsolatok máshogy működnek, mint Magyarországon. Sokszor megkeresnek vállalkozók, és azt remélik, hogy majd a személyes kapcsolataim által tudok segíteni bekerülni a polcokra Németországba. Nyilván mi is dolgozunk a személyes kapcsolatainkkal, de főként azért, hogy információkat gyűjtsünk, kapjunk, és tudjuk segíteni az információkkal a magyar cégeket. Erre is, hogy hozzak egy példát, van Péter, akinek itt Németországban IT cége van, és ezért nagyon szívesen összekötöttem a Gyurival, aki szintén IT céggel szeretne Magyarországra vagy Németországra menni, és akkor tudnak közösen szakmázni, és Pétert ismerjük annyira, hogy tovább tudtam ajánlani, vagy egy mérnöki iroda esetében egy mérnöki iroda ismerőst tudtam kontaktálni, hogy segítsen adott információval a speciális mérnöki területen. Tehát erre tudjuk használni a személyes kapcsolatokat, és igen, más, mint Magyarországon.
Én még két dolgot kérdeznék itt ennek a szlájdnak a kapcsán. Az egyik az árazás. Tehát, hogyha jól értem, létezik az a jelenség, hogy hát ezek milyen gazdag országok, milyen nagy az egyfőre jutó GDP, na akkor itt jó vastagon foghat a ceruza, és akkor jó magas árat meg lehet határozni, aztán majd csak számoljuk a lóvét, vagy ez a megközelítés, ez talán mégsem működik, jól gondolom? De pontosan, ezt nagyon, nagyon jól látod, ez egy tipikus hiba, hogy mondjuk az otthon 500 euróért eladott tanácsadót itt el akarja adni 800 fontért, mert hogy azt olvasta, hogy ezek az árak. Hát persze egy PVC vagy egy KPMG kérhet ennyit, de nem azért fordulnak egy magyar céghez szakemberért, mert ugyanannyit akarnak fizetni, mint a KPMG-nek, vagy a bármelyik Big Four-nak, hanem azért, mert kevesebb a büdzséjük, olcsóbban akarja ezt megszerezni. És igen, ez egy jellemző hiba, hogy megnézik, hogy itt mennyi az átlag ár, és akkor erre lövi be az értékesítési árat, ahol nyilvánvalóan már megjelennek azok a faktorok, hogy nem ismerik a céget, nincsen referenciája, nincsen brit referenciája, tehát akkor már is ugornak tovább, és egyébként is egy ukrán, vagy egy vietnámi, vagy egy belorusz fejlesztő, vagy egy bolgár is olcsóbb árat ad, mint egy magyar. Tehát, hogy ez a túlárazás, ez egy nagyon, nagyon jellegzetes probléma. És mi ezekkel a bolgárokkal, románokkal, csehekkel, lengyelek, portugálok, franciákkal, németekkel, Ezekkel angolokkal versenyzünk, így versenyzünk, van, így tehát van, hogy így van. nincsen De, mese. A másik, ami nekem szemet szúrt az előzetes beszélgetések alapján, meg amikor olvasgattam erről, hogy a türelem. Tehát, hogy ez vajon mennyire meghatározó, mert szerintem egy magyar piacon, és ha valaki azt mondja, hogy egy hónap alatt ő olyan sikeres lesz, hogy a top 100-as listára már jövőre felkerül, szerintem a magyar piacon is ez egy nagy hiba, ha valaki így indul neki, de az a gyanúm, hogy oda hát ez talán még nagyobb hiba, hogyha valakinek nincs kellő türelme kivárni azt, hogy beérjen egy projekt. abszolút, abszolút, igen. Igen, abszolút, és ugye ahogy bemutattuk a lépéseket, tehát ehhez idő kell, tehát az, hogy előkészítsük a piacfelmérést, a marketing anyagokat, értékesítés stratégia, tehát ez minimum 3 hónap, és aztán megkezdjük az értékesítést, ott is akkor az első 3 hónapban beállítjuk a célkeresztet, nézzük a mérföldköveket, hogy milyen visszajelzéseket kapunk a piacról, mit tudunk még finom hangolni, milyen kifogásra hogyan válaszoljunk, ezeket mind beállítjuk, és aztán a harmadik hónap végére jönnek meg az első ajánlatkérések, amik már aztán rendszeressé válnak. Tehát én mindig azt mondom, hogy a minimum az a fél év, de 1 évig, 1 éves ez a folyamat. Na, hát Igen, köszönöm, szerintem lépjünk a következő szlájdra, és én feltenném az egyik kedvenc filmemből a legendás kérdést, hogy mit adtak nekünk a rómaiak, tehát mi az, amit, hogy az a Brian életéből származik, a Monty Pythonos csapatnak szerintem az egyik legzseniálisabb filmje. Szóval mit tudtok ti adni? Ugye nagyon sok minden már elhangzott, tehát szerintem ebből már elég sok mindent lehetett érezni, hogy mi az, amiben ti tudtok segíteni, de mégis, ha ezt röviden össze tudjátok foglalni, az szerintem mindenképpen segít, mert azért közeledünk a vége felé az 1 órának. Igen, akkor ha megengeded, folytatom, vagy válaszolok a kérdésre. Hát elsősorban ezt a piaci beágyazottságot adjuk. Én 6 éve élek itt, meg nem tudom mondani, hogy mennyi rendezvényen voltam ott, főként résztvevőként, előadóként, most már hívnak is bizonyos rendezvényekre, amik annak voltak köszönhetők, hogy egy kapcsolatrendszerbe investáltam nagyon sok időt és energiát, és nem csak kértem tőle. És ez egy nagyon fontos dolog, és egy üzenet is azoknak, akik külföldre egy új üzleti környezetbe akarnak bekapcsolódni, hogy nem lehet kérni rögtön, hanem abba investálni kell. És amikor szükségem van egy információra, akkor viszont már merek kérni, pontosan úgy, ahogy a Bea mondta, nem eladni, hanem egy kérdést teszek fel, hogy egy, nem tudom,
egy konkrét ügyben. Így sikerült például egyébként a Covid alatt egy magyar cégnek egy több százezer fontos üzletet hozni, mert tőlem is kérdeztek, hogy tudunk-e nitrilkesztyűket szállítani. Hát mi aztán az életben nem csináltunk ilyet, de tudtuk azt, hogy kinek van, és az akkoriban egy elég ritka dolog volt, és ilyen módon sikerült egy jó üzletet szerezni. Tehát amit mi tudunk adni, az ez a helyi beágyazottság, és az ebből adódó olyan mélységi információ, ami ahhoz kell, hogy egy cég el tudjon indulni, ki tudjuk neki nyitni az ajtót, vagy legalábbis, ahogy beszéltük, így előzetesen be tudjuk tenni a résbe a lábunkat, és hát a másik pedig, hogy megcsináljuk. Ugye ez a ChatGPT-s kép, ez azért került ide, valami belga építkezésről loptam a Facebookról, kirakták a builderek, hogy na gyere ChatGPT, mindenhez értesz, akkor csináld meg. Hát körülbelül erről szól a mi szerepünk. Én még Bea? igen, én annyival egészíteném ki, hogy igen, tehát mindent aláírok, amit Attila is elmondott. Én továbbá rendelkezek egy német csapattal, tehát nálunk én vagyok a magyar láncem, és a többiek németek, és tehát van egy értékesítési csapatom, van business mentorunk, van beszerzési tanácsadónk, tehát egy komplett csapattal támogatom a magyar cégeket, és ez nagyon fontos abban, hogy segítünk megtanulni közösen, hogy hogyan is gondolkodik egy német cég, hogyan gondolkodik egy német cégvezető, vagy egy ügyvezető, és ez információ szerintem az egyik kulcsa a sikernek. Ne, nem tudom, ha még van egy percünk, egy dologról futólag már beszéltünk, az interkulturális ismeretekről, hogy egy mondatot még mondanék rá. Itt Angliában, és ez szintén egy jó tanács, nem szabad agresszív értékesítést, nem is agresszív kommunikációt folytatni. Az egy olyan riasztó és taszító dolog, hogy utána biztos, hogy nem fognak megkeresni és veled üzletet csinálni. Konkrét példát tudnék mondani, egy bemutatkozó beszélgetésen a magyar sales srác olyan hangon, olyan rámenősen akarta meggyőzni az angol ügyfelet, hogy utána szerintem még a telefonszámunkat is kitörölte. Igen, az interkulturális különbségek, hát azok nagyon, tehát arról órákat lehetne mesélni. Mi ezt azzal próbáljuk kiküszöbölni, hogy el is kísérjük a tárgyalásokra, legyen ez online vagy személyes az ügyfeleket. Igen. Továbbá volt egy kommunikáció ügynökség, legutóbb nekik ők próbaprezentációt tartottak a business mentorunknak, és majd adtunk feedbacket, hogy hogyan is kell akkor ezt így Németországban, és hogyan is csinálják akkor ezt élőben. Igen. Tehát igen, próbáljuk Mit minden csináltuk, irányból igen. támogatni a cégeket. Na hát nagyon szépen köszönöm, Bea Attila. Az az igazság, hogy 16 óra 00 van, és hogy mondjam, nagyjából a végére értünk. Először is tudom mindenkinek ajánlani, hogy itt vannak mind az angol, mind a magyar telefonszám, illetve értelemszerűen az e-mailes elérhetőség. Én szerintem mindenki jól jár, hogyha... Hát szóval nem biztos, hogy az a jó megoldás, hogy Münchenben vagy Londonban a főpályaudvarra kiutazok, kinézek, és akkor úgy elindulok valamerre a Victoria Station-től, vagy a nem tudom én, a Westbahnhoftól, biztos van Münchenben és Westbahnhof, és akkor majd úgy gondolom, hogy ebből lesz valami német üzlet. Felvettük ugye YouTube-on majd később vissza lehet nézni, hogyha valakit érdekelnek egyes részek, ugye a kontaktok azok megvannak, a slideshow-t is mindenki meg fogja kapni, illetve azt a kérdőívet, amiről Bea már menet közben is beszélt, ami egy kicsit az érettséget fogja vizsgálni, illetve egy ilyen, az elején még nem mondtam, de szerintem most már egy olyan ígéretet tehetek, hogy ez nem egy egyszeri és örökké való alkalom lesz, ami ma történt, hanem időről időre megpróbáltok visszajönni, és aktuális témákról akár sokkal részletesebben. Nekem így eszembe jut, hogy például helyi jogi környezet, vagy például finanszírozási feltételek, vagy éppen a kulturális különbségek, tehát szerintem rengeteg mindenről lehet beszélni. Tehát én remélem, hogy ősszel, amikor már mindenhol egy kicsit esősebb lesz az idő, akkor lehet újból majd megint találkozni. Én szeretném megköszönni minden résztvevőnek, és Beállta Attila neked külön-külön, hogy tényleg az időtöket meg a időtöket ránk szálltátok, illetve a gondolataitokat megosztottátok velünk.
és hát remélem, hogy viszontlátásra, majd sikeres üzletek után, vagy a Piccadilly Circus-ön, vagy Münchenen, mondjuk hát a sörfesztiválon egy-egy jó sör mellett a sikeres üzletekre. Én köszönöm még egyszer nektek. Ha még valamilyen búcsú, hogy mondjam, elköszönést szeretnétek, akkor természetesen itt a lehetőség. Csak megköszönni szeretnék neked a nagyszerű moderációt és a gondolataidat. Ó, köszönöm. Ez volt a legkönnyebbik része a dolognak. Köszönöm szépen. Köszönjük mindenkinek a részvételt, és még nagyon Köszönjük sok szépen. téma lenne, tehát folytatjuk. Köszönöm. További szép napot mindenkinek, és folytatjuk. Köszönöm szépen.